Az október 9-i időközi önkormányzati választással kapcsolatosan ugye vendégeink a képviselőjelöltek, másodikként Szakács Gyula, a Lehet Más a Politika képviselőjelöltje a vendégünk. Jó estét kívánok, köszönöm, hogy elfogadta a meghívást. Jó estét, köszöntöm a nézőket. Ugye ön vállalkozó, és hát nem akarom azt mondani, hogy a soproni politikában a vállalkozóknak nem mindig volt sikeres a szereplésük, vagy de szerencsés, inkább így mondom. Miért vállalta ennek ellenére, vagy ezért is esetleg a képviselőjelöltséget? Hát ugye kicsit messzebbről indulva igazából, mint vállalkozó, rálátásom van az anyagi dolgokra, értékelni tudom azokat a kérdéseket, amik egyébként úgy híradásokban megjelennek, és hát sok minden olyan visszásság van, amit egyszerűen nem lehet szó nélkül hagyni, illetve amiért úgy gondolom, hogy érdemes valami más utat keresni. Gyakorlatilag Sopron kicsiben leképezi az országos helyzetet, és hát azt tapasztaljuk, hogy az utóbbi 2 évben milyen nyomás, gyakorlatilag elvonások tömege rakódik a vállalkozásokra. Ehhez majd 1-2 számot mondanék. Az, hogy mi 1/5 élünk, mint odát a határon túloldalon, ugyanakkor viszont a GDP, az egyfőre vetített GDP Magyarországon az EU átlagnak 67%-a, a bérünk meg 22%-a. Na most azért itt olyan ellentmondás van, ami azt jelenti, hogy a magyar vállalkozások, kisvállalkozások dolgoznak, igyekeznek, iparkodnak, csak éppen a körülményeket nem biztosítja hozzá az állam, hogy ebből valóban az állam javára és a közjó javára is bevételek termelődhessenek. Gondolom a döntésében az is közrejátszott, hogy az érdekvédelmi, érdekképviseleti munkában a ipartestület, iparkamara révén már régebb óta részt vesz. Hát igen, büszkén szoktam vallani, hogy már akkor kamarai tag voltam, amikor még kamara nem létezett, mert talán sokan tudják, hogy itt Sopronban egy önkéntes kamara alakult még annak idején a rendszerváltás környékén. Hát és utána kifejlődött belőle a mai kamarai rendszer. Én amit tudtam, megtettem ebben a közegben. Sok tapasztalatot gyűjtöttem, vállalkozótársakkal igyekeztünk tényleg mindent megtenni a vállalkozásokért, a gazdaság fejlődéséért, egyáltalán a gazdaság tisztaságának eléréséért. Több-kevesebb sikerrel van még mit tennünk. Most a 12. számú választókerületben képviselőjelöltként mi az, amit a programja főbb elemeiként vállalt fel? Hát igen, sok mindent lehetne fölvállalni, és mindent kell is felvállalni. Néhány dolog csak, ami a legfontosabb. Ugye a mai világ egyértelműen a pénz körül forog. A város annak idején, mikor a fideszes önkormányzat megalakult, nem a mostani, hanem az előző, olyan 6-7 milliárd forintos adósságállománnyal vette át a város büdzséjét. Pillanatnyilag 19 milliárdnál tartunk, mint adósságállomány. És azért azt tudni kell, hogy ez az adósság, ez saját háztartásunkból is tudjuk, azért nem úgy van, hogy egyszer csak elfogy, főleg akkor nem, hogyha egyik lukat a másik adóssággal próbáljuk hitelfelvétellel betömni. Egyszerűen nem látszik az, hogy a város jövőjében hogyan fog ebből az adóssággal boldogulni. Tudni kell, hogy ezt az adósságot a város lakossága, a választópolgár, a tehetősebb polgár fogja megfizetni. És ugyan sokszor halljuk, hogy nem lesz ingatlanadó, nem lesz ilyen adó, nem lesz olyan adó, tudomásul kell venni, hogy úgy, ahogy az ország és a város is onnan fog tudni pénzt elvenni, ahol látja, hogy van. Hol van? A jobbmódú, vagy egy kicsit jobb módban élő emberektől, a vagyonokból, az ingatlan vagyonokból, és független azért attól, hogy az korábban adózott jövedelemből lett ugye végül is személytulajdonná. Sajnos ez tendencia, és hát látjuk azt, hogy ez az irány, ez hova vezet, gyakorlatilag a város csődjébe, vagy a város lakóinak ellehetetlenítésébe. Ezt mi nem vagyunk hajlandók elfogadni, és mindenképpen más irányt akarunk erre mutatni.
Ami a választókörzet helyzetét illeti, hát vannak szép dolgok, vannak hihetetlen hiányosságok, hogy más nem mondjak, esős idő után járhatatlan utak is léteznek. Egy Sopron nevű városban, hát egyszerűen elfogadhatatlan, egy új lakótelepen. Akkor a szabályozás kérdéseiben, hogy majd akkor lesz út, hogyha 50-70%-os beépítettség lesz, miközben az út túloldala gyakorlatilag olyan tulajdonszerkezetű, hogy az elkövetkező 20 évben nem lesz ott építkezés. Akkor a másik dolog, hogy itt van egy óriási területe, városnak szinte a legnagyobb területű körzete. Szép helyek vannak, látszik, hogy az emberek gondoskodnak magukról, akarnak, tesznek azért, hogy a saját jövőjük biztosítva legyen. A város annyit nem tett meg eddig, hogy bár hely is van hozzá, hogy egy olyan kulturális sport, vagy egyáltalán intézményi most azt mondjam, hogy kezelési pontot, vagy szórakozási helyet, most itt a szórakozást elsősorban a gyerekekre értem, létrehozzon, ahova sportolni, kikapcsolódni, közösségi életet élni lehet menni. Hiányzik. Ha sikerül erre ráhatással lennem, az biztos, hogy az elsődleges dolog az lesz, hogy éppen a jövő nemzedékei generáció érdekében egy ilyen központot ott akár vállalkozói alapon, de létre kell hozni. Vannak egyebek is, itt a közlekedés, az iskolatávolságok, egyebek, ezt most nem akarnám így részletezni, kevés az idő, de szóval van mit tenni, és én mindenben partner akarok lenni a lakosságnál. Ugye a zöld pártként szokták emlegetni a Lehet Más a politika pártját, így azt gondolom nem csoda, hogy többek között a város környezeti terhelésének csökkentését is a programjára vette. Úgy érzi, hogy itt Sopron város elmaradásban van? Hát nem csak, hogy elmaradásban van, hanem ugye azt tudva levő, hogy a város környezeti terhelése már a csúcsponton, illetve túl is van azon. Egy példa, hát ugye egy nagyon kritikus pont volt a szemét kérdés, a szeméttelep helyzete. Ha most nem tudom, sokan tudják, vagy nem tudják, azt a megoldást választotta a város, hogy innen közel 50 kilométerre fogja a város kommunális szemetét elhelyezni, ami azt jelenti, hogy a mai üzemanyag és energia árak mellett 50 kilométerre kell elhordani minden teherautónyi vagy szemetes kocsinyi összegyűjtött hulladékot. Ráadásul ez a terület egy 3-4 kilométerre fekszik a egyébként ugye hangzatosan védett természetvédelmi területektől. Hát nem látjuk a védelmét annak sem. A harmadik dolog, hogy Magyarországon világszabadalom van arra, hogy hogyan lehet üzemanyagot előállítani kommunális hulladékból. Abból a 6 milliárdból, amiből ez a szemét projekt megindult, abból talán érdemes lett volna egy kis összeget arra szánni, hogy megvizsgálni, hogy itt Sopron környékén hogy lehetne esetleg ezt hosszú távon nem gyűjtve, nem felhalmozva, hanem feldolgozva és energiát visszanyerve esetleg megvalósítani. Csak egy példát mondjak, hát ugye nem mindig érdemes Béccsel, meg Ausztriával példálozni, de azért bizonyára sokan tudják, hogy Bécs belvárosában, illetve városközpontja közelében egy óriási szemétfeldolgozó működik annélkül, hogy zavarná a lakosságot, ráadásul még dizájnos is, mert ugye annak idején a Hundertwasserrel terveztették meg a kinézetét, de még egyszer sem tudtuk azt elérni, hogy nézze meg a város, hogy az a koncepció esetleg itt kicsiben vagy kisebben működhetne. Ahogy ön is említette, kevés időnk van. Utolsó kérdésként, hol találkozhat, vagy tervezi-e ön, hogy találkozik esetleg a körzet választópolgáraival? Mindenképpen szeretnénk személyesen az LMP helyi és támogatóival kivonulni
Hát beszélgetésre, különböző ilyen utcai, amerikai típusú kérdezők, felelek, vitatkozók, most itt idézőjelben mondva hordószónoklatokkal próbálkozni. Nem biztos, hogy ez lesz a járható út, de szeretnénk lehetőséget biztosítani mindenkinek, akit érdekel az elképzelésünk, aki akár szimpatizáns, akár vitapartner akar lenni. Ha az időjárás nem engedi, akkor megfelelő fórumokon jelezni fogjuk, hogy fedett helyen, kellemes környezetben is élesebb és élesebb vitákat tudjunk folytatni. Képviselőjelölt úr, én nagyon szépen köszönöm, hogy a vendégünk volt. Én köszönöm. Kedves nézőink, a Lehet Más a politika képviselőjelöltje Szakács Gyula után vendégünk a Fidesz Magyar Polgári Szövetség képviselőjelöltje Táp László Linesz. Várom Önöket!